van. Mi egy család vagyunk akkor is, ha most elválunk. Mindenről tudni akarok. Mindenről. Semmit se hagyjatok ki. Ő a nagyanyátok. Nálam maradtok egy darabig, amíg véget nem ér a háború. Anya! Menjetek! Mi sajnos kénytelenek vagyunk elvégezni bizonyos munkákat nagyanyának. Különben megver bennünket és kizár éjszakára. Cukafattyam! A postás bácsi meg a kocsmáros, és mások is pofoznak, rúgdosnak minket. Elhatározzuk, hogy megedzük egy testünket. Mocskos diszkó! Goli! Szoros! Nyomorult. Koldus. Szukafatja. Mögt ihr es, wenn es weh tut? Csak le akarjuk győzni a fájdalmat, a hideget, az éhséget. Ich verstehe. Háború van. Háborúban az emberek megölik egymást. A városban az emberek gyengék, könnyen meghalnak, de mi erősek vagyunk, edzettek. El kell felejtenünk anyánk kedves szavait, mert az emlékük nagyon fáj. Senki sem tartja be. Meg van írva, hogy ne ölj. És mindenki öl.